Kuala Lumpur érdekes város. A felhőkarcolók, tornyok, modern szállodák és irodaházak tövében olcsó bérű lakóházak ablakaiból kilógatott száradó ruhákat lehet látni, és a bádogfedeles bódék előtt parkoló BMW-ket. Ilyen helyen könnyű piacokat is találni, bár az ember ezekre se számítana a főváros kellős közepén kőhajításnyira a város leghíresebb tornyaitól. A piacozás során az derül ki, hogy a malajziaiak kedvenc szezonális gyümölcse a durian. És most szezon van, mindenhol ezt teszik, kint a szabadban vágják fel és eszik meg a helyszínen, mert olyan büdöset csinál zárt térben, hogy szállodákba, lakóépületekbe nem is lehet bevinni. Az árak széles skálán változnak, a durian kilója a falusi kistermelő 20 ringites gyümölcsétől a menőbb fajták 100 ringites áráig terjed, sőt a még különlegesebb fajták ennél is drágábbak lehetnek. Ez forintban kifejezve 1500 forinttól 7700 forintig terjed kilónként. Ez tehát igen drága gyümölcs, különösen ha figyelembe vesszük, hogy a tüskés héja komoly súlyt képvisel. A belvárosban a durian jellemző vásárlója kínaiak, helyiek és turisták egyaránt, akik a duriant valamiért nagyon szeretik. Kilója 20, itt az $4. Olcsó. Ez mindig az olcsóbbak közé tartozik. Viszont Kínában a durian nem terem, ezért Tájföldről, Indonéziából vagy Malajziából importálják, és emiatt ott még húzósabb ára van. Nem csoda, hogy amikor ide utaznak, teleeszik magukat vele. De én nem a maláj szezonális gyümölcsre voltam kíváncsi, főleg a piacon, hanem valami másra. Nagyon jó estét kívánok! Így reggel, itt a reggeliző asztaltól. Borka szezon van, kérem szépen. Ezt onnan jöttem erre rá, hogy teljesen mindegy, milyen videót rakok fel, majdnem senki nem nézi meg. Hát valószínűleg elutaztak a kedves nézők nyaralni, valamilyen melegebb éghajlatra, vagy jobb dolguk van, mint nézni a videókat. Hát mindegy. Gondoltam, hozok egy olyan témát ma, ami ehhez a uborka szezonhoz kapcsolható. Az uborka egyik rokonáról van szó. Őróla, teljesen közeli rokon az uborkának. Na mi ez? Hát ez a dinnye. Ja. A dinnyéről lesz szó. Ezen mindig vannak ilyen polémiák, hogy ez most jó, nem jó, értékes gyümölcs a dinnye, vagy nem. Mi van benne tulajdonképpen, azt mind tudjuk, hogy víz az van benne jó sok, meg cukor. De ezen kívül még mi? Rost, vitamin, mi? Szóval tényleg mi az, amitől a dinnyét van, aki azt mondja, hogy hú, hát ez egy milyen jó gyümölcs. Nézzük ezt meg így rendesebben, mert én nem vagyok ebbe biztos. Én magam őszinte legyek, mindjárt az elején elárulom, hát nem vagyok egy dinnyepárti. Megmondom miért, mert ha valaki gyümölcsöt eszik, akkor csomó olyan gyümölcs van, amiben sokkal több hasznos anyag van, mint ebbe a dinnyébe. Csak hát ez egy ilyen népszerű gyümölcs, most van a szezonja Magyarországon, hozzáteszem, mert itt mindig van, itt állandóan lehet dinnyét enni, komolyan mondom, akármikor mész, teljesen jó mézédes dinnyék vannak, aki szereti, sőt, ilyen dinnye dzsúszokat árul, ami ki tudja, milyen trutymosítják, és akkor azt lehet inni szívószállal. Tényleg aztán egy nagyon be van vezetve a dinnye. De ezzel együtt, szóval, ha már dinnye szezon van otthon, hát nézzük meg, hogy mit tud ez a dinnye. Na most hát ennek örömére lehoztam ezt a laptopot, de most puskáznom kell, ilyen adatok vannak, fejből én ezt nem fogom tudni nyilván.
Kezdjük onnan, hogy egy ilyen hagyományos Coca-Cola, ez a klasszik, a cukros Coca-Cola, annak 100 ml-jében van 10,6 g cukor. 100 g dinnyében 6 g van, tehát hát ez több, mint a fele. Nyilván az 5 valamennyi lenne, de 6. Több, mint a fele, tehát az is nagyon sok. De most amit ugye tudni lehet még erről a cukorkérdésről a dinnyével, az az, hogy fruktóz 60%. Szokták mondani, jó, de milyen jó, mert mennyi kálium van benne, só nincs benne, ugye nátrium nincs benne, de kálium az van, és az milyen fontos a szervezet számára kálium. Hát itt 112 mg kálium van ebben a 100 g, azaz 10 deka dinnyében. De a napi szükségletnek csak a 3%-a. Na most gondolj bele, 3%, akkor 100% legyen, 30-szor ennyit kellene enni. Tehát dinnyéből akarod fölvenni a káliumodat, tudod, mennyi dinnyét meg kell lenni? 3 kilót. Hát inkább ne, tehát nem javasolnám, ezt valaki megegye. 3 kiló dinnyében van benne azokat. Most erre mondják azt ilyen különböző oldalakon, hogy hát a kálium, a dinnye az egy kiváló káliumforrás. Hát a kutyának a fülét, hát ja, jó, van benne, van a banánban, minden gyümölcsben van. Mindig azt kell nézni, hogy valamit megeszünk, abban nem csak az, hogy egy valami, van, C-vitamin, hanem milyen áron viszed be azt a C-vitamint azzal a portékával, érted? Tehát 3% ugye erre mondja, hogy magas káliumtartalom. Most nem keresem ki a banán, mert kikeresem. Ráérünk, nem? Már egyszer elkezdted nézni. Aki elkezdte nézni, az B közép, tehát nektek beszélek most. 100 g banánban van 358 mg. Tehát nem 112 de dinnyébe, hanem 358 mg van a banánban. Tehát, hogyha nagyon kálium kellene, ez 3-szor annyi van benne a banánban, mint a dinnyében. De most nem a banánról van szó. Hát akkor jó, nézzünk tovább. Biztos a rost tartalma jó a dinnyének, hát nem? 100 g dinnye 0,4 g rostot tartalmaz. Tehát nem 4 g-ot, 0,4 g-ot. Ez baromi kevés, mert ez 1%-a csak a napi adagnak. Tehát ahhoz, hogy a napi rostot bevigyük dinnyéből, mert 1%-ról beszélünk, 100 g-ban, akkor 100-zal kell megszorozni, igaz? 100x100 az 10.000 g, ez 10 kg. Tehát a napi rostbeviteledhez be kellene nyomnod 10 kg dinnyét. Meg ne próbáld otthon, halál. Olyan vízmérgezést kapsz tőle, mint a pinty. A só egyáltalán nincs benne nátrium. Nézzük tovább. Glikémiás index. A glikémiás index a dinnyének 76. Az elég magas. 76. De mindjárt megnézzük, hogy a banánnak mennyi. Biztos annak is sok, mert ez cukros, meg tömény. De nézzük meg, hogy banán, hát nem fogod elhinni. Nem fogod elhinni, a banánnak 51-től 56-ig van csak. A banán, ami ugye egy édes növény, és nem is annyira vizes, tehát nem annyi vízzel nyeled a cukrot, mint a dinnyénél. Tehát a banán esetében jóval alacsonyabb. De mondok mást, hogy megrökönyödj. Coca-Cola. Coca-Cola glikémiás indexe 63. Érted ez? Tehát 76 a dinnyé, és 63 a Coca-Cola-i, tehát kevesebb, mint a dinnye. Ezek az adatok, mert a videó alatti leírásba odarakom a linkeket. Ezeket az adatokat találtam, tehát nem én találom ki. Ahogy a környezetből is kiderül, nem otthonról beszélek most, hanem úton vagyok, és ilyenkor mindig előjönnek a szokásos problémák, az ember viszi magával a telefonját, viszi magával a számítógépet, a laptopot, aztán a rendszerek érzékelik, hogy egy teljesen idegen wifi-re kapcsolódok fel, és akkor elindulhat, ki tudja milyen gond, hogy igazoljam magam, hogy tényleg én vagyok, meg nem tudom mi. Erre a célra, ahogy korábban is, most is a Surfsharkot használom, amely segít abban, hogy oda tudom tenni az interneten a lokációmat, ahova akarom, nem kell, hogy megjelenje, hogy én most pont Maláziában vagyok.
Ez sokat segít abban, hogy azok a weboldalak, amelyek megszokták, hogy így mondjam, megszokták, hogy én Indonéziából adom elő magam, azok ne tegyenek fel kérdéseket, ne akarjanak újra passwordöket kérni tőlem, és mindenféle igazolásokat arról, hogy tényleg én vagyok, hanem minden megy a normális kerékvágásban. Tehát a Surfshark egy VPN applikáció, amely az interneten fellelhető helyzetedet, lokációdat az általad előre megadott helyen tartja. Persze a Surfshark nem csak ezt tudja, hanem például megvéd a vírus támadásoktól, ami egy publikus wifi hozzáférésen akármikor előfordulhat. Az ember rácsatlakozik a szállodának a wifi-ére, aztán ki tudja, hogy amögött milyen sötét erők húzódnak meg, adott esetben hozzáférhetnek az adataidhoz. Tehát egy ilyen idegen wifi rendszerre azért mindig rizikós rácsatlakozni. Természetesen a repülőjegyemet is a Surfsharkon keresztül vettem meg, mégpedig úgy, hogy beállítottam egy olyan országra a tartózkodási helyemet, ahol a legkisebb árat adta meg a repülőjegy foglaló rendszer, mert különbségek vannak, nem mindenhol ugyanannyi a repülőjegyek ára. Ezen is spórolni lehet, ha valaki a Surfsharkot használja. A Surfsharknak van egy Surfshark One változata is, amely tovább megy ennél, nem csak VPN van, hanem vírusvédelem, személyes adatok védelme, tehát egy komplex olyan szolgáltatást tud, amely minden tekintetben biztonságban tartja az internet hozzáférésedet. Fontos tudni, hogy a Surfshark applikációt akárhány eszközödre telepítheted, nincs korlátozás, felteted laptopra, iPadre, telefonra, bármire, ugyanannyiba kerül, nem kell többet fizetni. És most, hogyha az általam megadott linken keresztül rendeled meg a Surfshark szolgáltatást, akkor nagyot tudsz spórolni, ugyanis kedvezménnyel tudod megszerezni ezt a szolgáltatást, amennyiben az Ázsiába szakadtam kóddal rendeled meg, a link a videó alatti leírásban megtalálható. Jó, ma valaki mondta, hogy a glikémiás index az már avittos, mert az nem mutatja úgy meg, nem azt kell nézni, hanem a glikémiás terhelést kell nézni, glycemic load. Ezt megkaptam, ezt is már valakitől. Jó, oké. Hát arra azt mondják, hogy az alacsony. Alacsony, 5-ös. Mert hogy valószínűleg azért, mert sok a víz benne, ez egy kicsit ilyen ingoványos talaj ez a glikémiás terhelés. Mindjárt mondom a definícióját. A glikémiás index, tehát az első szám, amit mondtam, hogy magas, 76 a dinnyénél, a glikémiás index az azt mutatja meg, hogy a szénhidrátok hogy befolyásolják a vércukor szintet, míg a glikémiás terhelés az élelmiszer összes összetevőjét figyelembe veszi, így valósabb képet ad az élelmiszer vércukor szintre gyakorolt hatásáról. Ezt még fölfogom a kis agyammal, hogy igen, rendben van, nem mindegy, hogy beverünk egy kocka cukrot, hogy ugyanazt a cukor mennyiséget mondjuk valami rostos, nem tudom én mibe vesszük be, mondjuk valami almával, ugye? Ugyanazt a cukor mennyiséget, tehát az nem mindegy. Mert akkor ugye, ahogy én sokszor el szoktam mondani, a rostokhoz kötődik a cukor, nem olyan gyorsan szívódik fel, áthalad a bélszakaszon, ahol a cukorfelszívódás jobbára történik. Tehát, na de hát most néztük meg, hogy a dinnyében alig van rost. Akkor mitől lenne? Most utána kerestem. Gyakorlatilag ezeket a glikémiás terhelés adatokat, ezt ilyen kis mini vizsgálatokkal, mini kutatásokkal, studikkal találják ki. Tehát, hogy mit tudom én, összefogdosnak 10-20 embert, ilyen, vagy cukorbe, vagy nem tudom ezt most pontosan. Le van írva mindig mindegy ilyen kis tanulmányprotokollba, hogy csinálják, vagy hogy csinálták. És akkor azoknak adnak valamit, és akkor azt nézik, hogy akkor most hogy változtak a szénhidrát labor paramétereik. És a dinnyéről összesen 2 ilyen van, és ebből állapították ki ezt az 5-ös glikémiás terhelést, és mind a 2 ausztrál. De nem 5-öt mutat egyik se, az átlaguk, tehát az egyik mutat többet, a másik kevesebbet.
és ilyen 10 ember az összes mennyiség az ebben részük. Szóval ez egy ilyen, én nagyon szubjektívnek tartom, hogy most elkezd valami ausztrál élelmiszerkutató intézetet szuttyogni, és megállapítja. Most, és ez miért van? Nem tudom miért van, mert bármi más egyébről, banánról, almáról, rengeteg vizsgálat van, és akkor ennek lehet a végeredményét valahogy használni. De itt csak 2 ilyen vizsgálat van. Találtam olyat, hogy megnézték a glikémiás indexet, mondjuk ilyen banánoknál, meg különböző növényeknél. Itt van egy lista, mutatom, hogy a glikémiás indexet és a glikémiás loadot, tehát a glikémiás terhelést mutatja ez. Ami nagyon érdekes az, hogy ha itt megnézzük, van itt Dánia, a glikémiás terhelés Dániában 6. Aztán megnézzük, Indiában 31. Tehát Indiában valamiért vagy édesebb banán, vagy más a struktúra, vagy mások az emberek, vagy nem tudom én mi, de hogy 5-szörös eltérés legyen ugyanazon tápanyag, vagy táplálék esetén, mind a 2 banán, hát ez hogyan létezik? Na mindegy, tehát én nem is akarok ebbe belemenni, hogy hogyan létezik. Van itt, ez közte minden van, de van 11, 16 glikémiás index, tehát minden van itt banánra, és ha megnézitek, itt is azt írja, hogy a glikémiás indexe 5. És valószínű ez az oldal a forrás az összes ilyen 5-ös, 6-os glikémiás indexes sztorinak, mert a glikémiás terhelés, 5, a glikémiás indexet itt 76-nak írja, tehát amit mondtam, az valószínűleg innen ered, vagy azonos forrásból írja minden cikk. Ezek szerint a dinnyétnek a glikémiás terhelését máshol a világon nem vizsgáltak. A banánt, azt, ahogy láttátok, igen. De ebből csak 2 van. Az egyik 4-et hozott ki, a másik 5-öt, ezért aztán kihozták átlagba, hogy 5. Nézzük meg a vitamint, meg ilyeneket, mert a vitamin. 0,6 g fehérje. Felejtős. 6,2 g cukor, ezt már mondtuk. 0,4 rost, nudli, 0,2 zsír. Már annyi zsír van benne, mint rost. Jó, tehát ez, és 91% a víztartalma, tehát ez egy nagyon vizes növény. Itt egy dolog van még, amit felmerült, a likopén. Hát van benne likopén állítólag, na most én úgy gondolom, hogy lehet, hogy jobban járunk vele, hogyha nem nyomunk be ekkora mennyiségű cukrot, meg vizet, fölöslegesen ne terheljük magunkat, paradicsom, abban is van likopén, kész. Bocsánat, én megeszem, tehát nincs ezzel gond, egyet, ha szereted. De hogy valaki azért egye a dinnyét, mert ennek ilyen-olyan egészségügyi haszna van, felejtős. Jó, ki vagy melegedve, ki vagy izzadva, tudom én. Hát lehet, hogy jobban jársz vele, mint hogyha sört iszol, mert az külön még visszhajtó az alkohol. Viszont a sót ezután pótolni kell, mind ahogy a normál víz után is pótolni kell a nyári melegben. Na, A-vitamin az viszonylag jó, mert van benne, tudom én hány nemzetközi egység, ami a 11%, de ez 30-szor kevesebb még így is, mint a répába. Tehát inkább 10 a répa. Hát ez van, nem tudok mit mondani, tényleg egyszerűen. Még amit kiemelnek, hogy sok van benne, hogy A-vitamin, hát az is sehol nincsen a répához képest, 30-szor több van a répába. De gyerekek, nincs olyan tápanyag, egészségre ható anyag a dinnyébe, ami miatt érdemes lenne enni, pont. Aki nem diabeteszes, vagy inzulinrezisztens, egye nyugodtan, ha szereti, bánom én, de ilyen egészségi okból értelmetlen, nincs benne semmi olyan, amit jól mondták, a citrulint, ami a héjában van, most azért hány ember eszi a dinnye héjat? Láthatok már ilyet? Hát ritka. Tehát általában van ez a citrulin nevű valami. A citrulinnak fontos szerepe van az ureaciklusban,
Aztán van valami még, hogy tágítja az ereket, és ezért szeretik ezt a bodybuilderek, tehát a testépítők, ez az értágolat az állítólag nekik segít valamit a nem tudom én mibe. Itt valaki egyszer kommentálta ezt a dinnyével kapcsolatban, azért emlékszem rá. Tehát tulajdonképpen ez a citrulin dolog, akinek ilyen citrulin kell, az egye a dinnyehéjat. Minél közelebb vagy a zöld részhez, annál több citrulin van, mert a piros részben nem sok. Na, hát ennyit tudtam mondani nektek ma a dinnyéről. Hát még egyszer, a szereted egyed, ha úgy annyira nem, akkor inkább felejtős. Egészségügyi haszna nem igen van, bármilyen paraméterben jobb lehet a dinnyénél, úgyhogy nem ezt érdemes enni, hanem másokat. Köszönöm szépen a figyelmet, jó éjszakát, megyek reggelizni.